Ebben a videóban a HW300 rétegvastagság mérő kalibrálási eljárását mutatjuk be. Ahhoz, hogy a mérő helyes méréseket adjon, két kalibrálási módszert fogunk elvégezni. Először egy null kalibrálást fogunk végrehajtani. A készülék bekapcsolt állapotában lenyomva tartjuk a jobb alsó gombot, és megjelenik a Zero Kell üzenet. Helyezzük a mérőműszert a kalibrációs lemezre, és a kijelzőn 00 fog megjelenni. Az első kalibrálási módszer sikeresen befejeződött, és ezután kalibrálhatunk az értékekre. Az első módszer befejezése után kapcsoljuk ki a készüléket. Újbóli bekapcsoláskor tartsa lenyomva a jobb felső gombot, majd nyomja meg a bal felső gombot. A kijelzőn fel fog világítani a nulla érték és a kell szöveg. Csatlakoztassa az érzékelőt egy üres kalibrációs lemezhez. A jelzést követően felemelhetjük a mérőműszert, és a kijelzőn a 0,05-ös értéket fog mutatni. Most fel kell erősítenünk egy megfelelő vastagságú műanyaglemezt, hogy a mérőt pontosan erre az értékre kalibrálhassuk. Ugyanezt az eljárást megismételjük az utolsó műanyaglemezig, amelynek értéke 2,00. A műanyaglemezeket a pontos sorrendben kell kicserélni. A kijelzőn mindig a következő műanyaglap vastagsága jelenik meg. Az utolsó kalibrációs érték után a kijelzőn megjelenik a végszöveg, és a készülék automatikusan kikapcsol. A teljes kalibrálás most már sikeresen befejeződött, és a mérőműszer használatra kész.